kemény, nyárra jött az ősz, és ősz után a tél. Fülembe hangzanak még az intő szavak, hogy védd magad, ne hagyd magad. Fülembe hangzanak még az intő szavak, hogy védd magad, ne hagyd magad. Az élet kemény, nem leányregény, de jegyezd meg, fiam, hogy mindig van remény. Súlyos szavak, de megtanítanak, hogy védd magad, ne hagyd magad. Súlyos szavak, de megtanítanak, hogy védd magad, ne hagyd magad. Napot kívánok, Tóth Zoltán vagyok, Kerecsen Motoros Egyesülete elnöke. A mai napra terveztünk egy balogvölgyi túrat, melynek egyik állomása balogvölgyi falvák találkozója. Azért vagyunk itt, azért vannak itt a motorosok, mivel hogy még tavaly novemberben kitűztünk egy célt, hogy támogatunk egy agyvérzést szenvedett 9 éves kisfiút. Ezt olyanképp próbáljuk végrehajtani, hogy aki segíteni akar ezen a 9 éves kisfiú, az választ egy motort, szívesen elviszük egy körre, kap egy jegyet, és egy összeget elhelyezhet egy dobozban. Minden egyes fillért, vagy minden egyes centét megköszönünk, mivel hogy még a mai nap folyamán az így befolyt összeget elviszük a családnak. Ez a 9 éves kisfiú tavaly novemberben 3 perc alatt az édesapja karjaiba omlott össze egészen komoly. De annyira kis harcos, hogy most már a rehabilitációját próbáljuk ilyen mód finanszírozni. Úgyhogy mindannyiunknak van gyereke, testvére. Egy picit érezzünk bele, és próbáljunk mindannyian, hogyha ma itt együtt élünk a Balogh völgyében, hogy segítsünk egymáson. Ennyit szerettem volna. Aki gondolja, itt vagyok, itt vannak a jegyek. Köszönöm szépen, hogy szólaltam. A világtól elzárva, égi tisztaságba, hegyektől ölelve a remény sugára. Született asszonytól, született embertől, lelke hófehére, az egy igaz Istentől. A fenyveseket tépi a vad nemere, bent pattogó tűznek símogat meleget. Hol apáról fiúra száll a titkok titka, Kárpátok őrzője rémigyen tanítja. Gerincen, a mész patak völgyben, lábad alatt az út, könnyű sosem legyen. Menj sűrű erdőkön, menj a hómezőkön, hagyd ott nyomod minden drága magyar rögön.
beszédet, hangosat, csendeset, keserűt kárognak az igazság édesebb. Édesebb a nyelvnek az őszinte szó íze, varjuk károgása ne zavarjon össze. Kutass a végtelenben, a sorsod két kezedben, nyisd ki, olvasd bátran, ott rejlik benne minden. Ott rejlik boldogságod, ott rejlik minden álmod, tövisek közt nyíló, szép mártír halálod. Klubok vannak, amelyek például segítenek másokon, a lobogójukra feltűzték azt, hogy másokon segítsenek, úgy határon innen, mint határon túl, még ha már állítólag nincsenek is határok. Hát egy ilyen motoros egyesület a Kerecsen, Tóth Zoltán az elnöke, és most egy olyan helyre jöttünk, ahol egy beteg kisfiún segítenek. Hát igen, mink ezt mikor megalakultunk december 21-én, akkor a testvéreimmel alapcélnak tűztük ki, hogy a magyarságunkat alpoljuk. Nem is, hogy alpoljuk, inkább, hogy éljük a mindennapunkban. És próbáljunk segíteni, mert itt a felvidéken a magyarságnak a helyzete, a napokban és ez minden napunkban érezhető, hogy mennyire rossz. Nem hallottak erről a beteg gyerekről? Hát mi először kaptunk egy felkérést, hogy a család hátrányos helyzetben van, és hogy segítségre van szükségünk. Hát persze rögtön igent mondtunk, eljöttünk, megbeszéltük a családdal, és egy rendkívül szimpatikus emberekkel és kisfiúval ismerkedtünk meg, akit egyszerűen úgy éreztük, hogy támogatnunk kell. És no kommunikatív állapotban volt, és csövek rúgtak ki, megrázó élmény volt számomra. Hát akkor hoztunk neki egy pici motort, végül is úgy emlékszek, hogy nem tudott csak az egyik kezével talán markolni. Odaadtuk neki ezt a pici motort, aztán próbáltunk hozzá beszélni, hogy figyelj, felkelteni az érdeklődését, hogy valami kommunikáljon velünk. Hát mondtam neki, hogy Bence, meggyógyulsz, mikor egy ilyen emberbe egyszerűen én úgy érzem, mindig lelket kell önteni, és valami kapackodót nyújtani. És azt mondtam neki, hogy Bence, meggyógyulsz, akkor elviszünk motorozni. És állítólag utána rögtön elkezdett egy folyamatos útra lépett, amin elkezdett menni, és azóta pozitív irányba gyógyul a kisrác. Egyszerűen a szülők elmondása szerint az orvosok szinte lemondtak róla. És akkor azt mondtam, hogy elviszem motorozni, és azóta egyszerűen most már rehabilitáljak, majd lassan járni tanítsak. És ez szinte egy jó érzéssel tölt el mind engem, mint elnököt, és mint a csapat összes tagját.